hogy esetleg így néhány gondolatot az ünnep kapcsán, ugye meg a körmenet szokásáról is esetleg, hogy mi lett volna, ugye tavaly egy nagyon szép körmenet volt, és hogy esetleg így mit üzen az embereknek, mit üzenne Püspök úr az ünnep kapcsán? Eukarisztia első perctől, az utolsó vacsorától kezdve az egyház életének a lényege, a forrása, a kenyértöréssel jöttek össze, templomot építettek az oltár fölé mindig, amelyik a közösségnek az összejövetele, de rendkívül fontos mindig az oltár. Tehát, hogy Krisztus ezt hagyta ránk, és így gyűjt össze bennünket, ez nyilván egy lelki táplálék, egy lelki gazdagodás. És ezért az egyházban van egy külön ünnep, amikor csak az oltári szentségre figyelünk. Van a karácsony, húsvét, de az egyház élet az eukarisztiával indul, és mai nap is abból él. És ennek az oltári szentség titkának ugye minden vasárnap valójában az Úr napja, az eukarisztia ünnepe, de van egy nap, amikor azt mondjuk, hogy még különlegesebb módon ünnepeljük, és amikor kivisszük a világba, tehát mutatjuk azt, hogy ki a keresztény, aki viszi Krisztust a világba. És az eukarisztia egy kis kenyér, de az keresztény ember, aki viszi a szívében az eukarisztiát, az Krisztus szeretetének, örömének, jóságának a hordozója. Tehát valahol ezt mondjuk el a körmenettel, ami a mai napon elmaradt az esőre való tekintete, de a lényeg, ami az egésznek a lényeg, amit ez szimbolizál, az megmaradt. Itt voltak az első áldozók, a cserkészek, a családok, a közösség, és vitték magukkal az oltári szentséget, Krisztus szeretetét, jóságát a világban. Meg is telt a templom, ezt így láttuk, hogy nagyon sokan összejöttek a szentmisére. Igen, ezt rájegyzik a keresztények, hogy ez fontos, és minden emberi találkozás és minden Istennel való találkozás megerősít bennünket. Ezért nagyon fontosak ezek a találkozások.